Mesterséges intelligencia. Mi ez valójában? Miért olyan népszerű, és vajon mit kezdjünk vele? Ha megpróbáljuk megérteni, bizony eláraszt az információ. Eredetileg a sci-fikből ismerjük őket, de ma már a tudósok, üzletemberek, politikusok mondják úton útfélen, hogy itt van körülöttünk. Sőt, sokszor úgy használjuk, hogy nem is tudunk róla. Talán túl sok is ez így egyszerre. De mi is ez a mesterséges intelligencia? Hát egy olyan gép, ami intelligens. És mi intelligens még? Hát mi magunk. Magunkról mintázzuk a gépek intelligenciáját. A végső cél valahol a mi intelligenciánk, de mielőtt tovább mennénk, válasszuk el a tudományt a fantasztikumtól. Teljes emberi intelligenciával és tudattal rendelkező gépek, ezt hívjuk általános emminek, és ez még fantasztikum, sok általános félelemmel együtt. De az intelligenciánk egy-egy részét leképező gépek, azaz a szűk emmi, már a valóság. Ehhez viszont egy kicsit meg kell értenünk a saját intelligenciánkat. Intelligenciánkat sok módon kategorizálhatjuk, de minket most elsősorban Daniel Kahneman felosztása érdekel, amely gyors és lassú gondolkodást különböztet meg. Gyors, lassú. Próbáljuk ki őket. Hány képről tudod megállapítani, hogy mit láttál rajta? Kb. Mindről, nem? Oké. Hány feladatot tudsz megoldani az alábbiakból? Jó, de végül mindegyiket megtudnád, csak kell egy kis idő hozzá, ugye? Gyors és lassú. Sok kísérletezésből és tapasztalatból azonnali megértés, illetve sok tudásból és logikai kapcsolatból következtetés. Nem tudjuk pontosan, honnan tudjuk, és pontosan le tudjuk vezetni. Korán kialakuló alapkészségek, iskolában tanult okosságok. Amikor mindezt mesterségesen szeretnénk reprodukálni, akkor gépi tanulásnak és szakértői rendszereknek hívjuk őket. Hagyományosan az iskolában szerzett tudással azonosítottuk az intelligenciát. Amikor elkezdték feltalálni a számítógépeket, még úgy gondolták, hogy a tanult, következtető gondolkodásunk az intelligenciánk lényege. Sok kutatás volt mindkét területen, de az igazi áttöréseket a szakértői rendszerek hoztak, amelyek meghaladták az embert az intelligenciát igénylő feladatokban. De ezek a rendszerek elakadtak olyan számunkra egyszerű feladatoknál, mint a képek felismerése vagy a nyelvértés. Összegyűlt viszont közben annyi adat, algoritmus és számítási kapacitás, hogy a gépi tanulás, azon belül is a mély tanulás 2011-re meghozta az áttöréseket a képfelismerés, a különlegesen bonyolult játékok, a szövegleiratozás vagy szövegértés területén. Hogy sokat várunk tőle a jövőben is. Ahogy jöttek a tudományos áttörések, úgy jöttek az alkalmazási területek is, mind a hétköznapi felhasználásokban, mind a meglévő üzleti folyamatok és termelés hatékonyabbá tételében, amelyekre új vállalkozások alapíthatók. Az új technológia egyre több üzleti eredményt hoz, az új cégek és új befektetések száma folyamatosan nő, és az útnak még csak az elején járunk. Gondold csak el, mennyi mindent végzünk az intelligenciánkkal. Ha ebben tud segíteni egy mesterséges intelligencia, akkor mennyivel többet, kényelmesebben, biztonságosabban tudnánk tenni. Erre már a politikusok is világszerte kezdtek odafigyelni. Látták, hogy mennyit tud hozzáadni a tudományhoz, a gazdasághoz a mesterséges intelligencia, és hogy ez egy új versenyhelyzet. De látták adott esetben a munkára, társadalomra, biztonságra leselkedő veszélyeket is. Látták, hogy ezt az új technológiát csak úgy fogjuk tudni jól használni, ha a tudomány, a munkavállalók, a vállalkozók képesek megtalálni benne az új helyüket, és ha az emmit felelősséggel, szabályozott keretek között használjuk a javunkra, az értékeink és a társadalom középpontba helyezésével. Így hát az országok világszerte jelentek meg stratégiákkal, befektetési tervekkel, bevezetési és szabályozási keretekkel, hogy együtt készüljünk fel új hétköznapokra, új munkahelyekre, új vállalkozásokra és új társadalmi feladatokra, lehetőségekre. Mit tehetünk ezért együtt? Érdemes mindannyiunknak tisztában lenni vele, hogy mi minden történik a világban, hogyan alakítja át az életünket a mesterséges intelligencia, és hogy neked személyesen milyen szereped lehet ebben a folyamatban. Új feladatok a munkakörödben? Új karrier? Új vállalkozás? Vagy új társadalmi kérdésekkel foglalkozás? Minél közelebb vagy ahhoz, ami történik az emmi területén, annál nagyobb nyertese lehetsz te, és mi együtt mindannyian ennek a történelmi léptékű változásnak.
Ebben segít, ez a célja az MI koalíciónak is, ezért hoztuk létre az AI Hungry weboldalt, hogy oktatásokkal, hírekkel, lehetőségekkel, tényekkel segítsen elmélyedni abban, hogy mit hoz ez az új világ, illetve, hogy együttműködéssel, vitákkal, javaslatokkal segítsen keretezni, hogy mindez rólunk szóljon, mindannyiunkért hasznosuljon. Böngész hát kedvedre, és légy részese a történelemnek. Tegyünk ezért MI együtt.